Dávid, hát mindenekelőtt gratulálok az első néhány körhöz, nem tudom mi lesz most a versenye, folytatódik vagy nem, de hát azért magabiztosan vezetted, de figyelj, itt a kedves nézők valószínűleg nem nagyon tudnak róla túl sok mindent, és nekem is külön öröm, hogy így magyarul tudunk beszélgetni, de mesélj magadról egy kicsit, mikor kezdted a versenyzést, hogy kerültél ide, mióta mész a Nordschleife-be, valamit mesélj, hogy mit kell róla tudni. Először üdvözlök mindenkit Magyarországon. Nagyon örülök, én még azt hiszem a versenypályán sose beszéltem magyarul egy interjúba, úgyhogy ez nekem is kicsit nehéz, de próbálkozok. Én már 2009 óta autóba ülök, versenyautóba, előtte 10 évig gokártoztam, és úgy is kezdtem slalom gokártal Németországba, és akkor valamikor beleszálltam az autóba, Polo kupába mentem annak idején, Porsche kupába, aztán már elég korán, már 2010-ben itt a Nordschleife-én is elkezdtem lassan versenyezni, és tavaly megismertem Antit a Müller Motorsportnál, ahol mind a ketten mentünk kupaautóval, és onnantól nagyon jó barátok is lettünk egyből, mert ő is látott valakit, aki tud magyarul beszélni, az se normális szerintem, és úgy összejött, hogy az idén egy autón ülünk és együtt megyünk. GT3-assal egyébként versenyeztél korábban? Igen, mentem a GT Masters-ba egy pár évig is, 16-ban második is voltam a bajnokságban, a Timo Bernhard csapatjánál, az nagyon jó év volt. És azóta is menegettem ott 2019-ben, meg 20-ban, meg 21-ben is. És ott mindig volt egy-két jó eredmény, de akkor már nagyon csúcs volt az a bajnokság, úgyhogy nehéz volt ott tesztelés nélkül, meg minden nélkül csak versenyre menni, ott a többiekkel követni. De azért jó volt, néha tudtam mutatni, hogy mit tudok. És utána most 4 évig mentem itt a Nordschleife-én kupaautóval. Ott is elég jól ment, egy-két körrekordot csináltam utóbbi 2 évben, és most megint vissza a GT3-asba, és ezt nagyon élvezem. Milyen érzés, hogy itt nem csak velem beszélgetsz magyarul, de hát az egész csapattal gyakorlatilag. Igaz, hogy ilyen szlovák-magyar koprodukció a csapat, de tényleg mindenki magyarul beszél, és azért gondolom azért ez egy elég érdekes szituáció. Nagyon érdekes, nagyon élvezem. Az apukám is szokott jönni a versenyekre. Ő nagyon élvezi, mert most mindenkivel tud dumálni még többet. De nekem is ez nagyon speciál, és mondom, nagyon tetszik. Néha lehet, hogy érzitek, gondolkodnom kell, hogy milyen szavakat használjak, de nagyon próbálkozok, és ez jó edzés nekem is, mert otthon nem olyan sokat beszélek magyarul, csak magyart hallgatok, és sokat németül válaszolok. Figyelj, még arról mesélj nekem egy icipicit, hogy az milyen érzés, hogy itt a tükörbe kell nézni a híres gyári versenyzőket, a híres gyári csapatokkal. Hát nagyon jó érzés, megmondom őszintén, persze, ma reggel polra állni itt csak a harmadik versenyünkben a csapattal, meg nekem is. Nagyon nagy élmény volt, nagyon örültem, és most a versenyben is az első 3 kört, első lenni az első 3 körbe. Nagyon szuper volt, láttam, hogy nem jönnek közelebb a tükörbe, és az nagyon jó érzést ad persze. Figyelj, gratulálunk, nagyon büszkék vagyunk rád is, persze meg a csapatra, és hát csak így tovább szurkolunk. Köszönöm szépen, sziasztok! Srácok, itt vagyunk vasárnap este, vége van a dupla NLS hétvégének, vagy a kvalifikációs versenynek, hívhatjuk bárhogy. Ugye itt most 2 időmérő volt, meg hát majdnem 2 verseny, és hát gratulálok, mert azért csodálatos részeredmények születtek, csodálatos eredmények. Meséljetek kicsit, hogy sikerült az egész hétvége?
Hát, üdvözlök mindenkit. Hát, hogyha szabad így megkezdeni a szót, akkor a hétvégét eltitulálhatjuk sikeresnek. Dávid szombaton olyan körülbelül nyomta, amiben megszerezte abszolút kvalifikációt. Sajnos erre a sikerélményre és arra nagyon jól elkezdett verseny beárnyékolta ez a tragédia, ami történt Nürburgringen. Hát de csak a résztvevőket tudja egész csapat megint csak kifejezni. Eléggé megviselt ez azért mindenki. A mai naphoz úgy álltunk hozzá, hogy reményteljesen. A Dávid nagyon örült, én szerintem, hogy top qualified mehetett, ahol 1000 azért másodperc, ne 1000-re csináld kikapott. velem. 1000-re Figyelj, kikapott. miért nem nyomtad a gázt rendesen? Mi az az 1000? Volt ott a pedálon. 1000. Koszott volt. Ja. Legközebb kicsit előrébb rakjátok a lökhárítót, vagy valamit. Igen, hát a verseny magába jól ment. Én egy kicsit a végén küzdöttem a technikával, autó nagyon reaktív lett a jobbra, nagyon akart menni balra, meg sehogy se. Én nekem ez egy kicsit fájdalmat okozott, nem bírtam nyomni azt a tempót, amit szerettem volna, de hát végül is meglett a pódium egész évben, ez nagyon sokat számít, úgyhogy elégedetnek kell. Úgyhogy minden jó. Dávid, és te neked a mai verseny, persze egyébként az, hogy mehettél a Superpolon, vagy hogy hívták, igazándiból az is egy nagy dolog, de az az 1000 másodperc az egészen elképesztően kis különbség. Ha vele gondoljuk, hogy 25,4 kilométeren 1000, az semennyi. Hát az sem ennyi, de összefoglalva szerintem is egy nagyon jó, szép hétvége volt. A sportos oldal, az szép volt. Tegnap a időmérőn polra mentem, nagyon örültem, már beszéltünk róla. Igen. És a mai napon is majdnem 1000-re, ahogy már mondtatok, de nagyon-nagyon élveztem ezt, jól ment az autó az időmérőn nagyon. Amit az Antal mondott, versenyben én is éreztem, hogy egy kicsit volt valami kis baj, nem nagy baj, de éreztük, hogy valami nem egyenes. Volt kontaktotok valakivel, vagy csak elállítódott itt a rázókövektől attól? Hát még nem tudjuk, majd meg kell nézni, hogy tényleg mi volt, lehet, hogy valami van a lengéscsillapítóval egy kicsit, mert ha jobbra-balra nem ugyanúgy megy, akkor az is lehet, mert a kormány azért egyenes volt, úgyhogy majd megtaláljuk szerintem, hogy mi volt a hiba, és akkor újra fogunk jönni egyenes autóval, de akkor is szerintem még jó volt, gyors volt, és ma megint a Pro M-ben harmadikak lettünk nagy konkurenciával, úgyhogy nagyon örülünk. Szuper, gratulálok nektek, most akkor hát igazán a 24 órás jön, ahol ugye nem ebbe a konfigurációban lesz a verseny, de aztán majd az NLS nyáron folytatódik, úgyhogy alig várjuk. Gratulálunk nektek, akkor autót addig kicsit gatyába kell rázni, hogy akkor újra top legyen, és hát csak így tovább, és bízom benne, hogy itt a szezon további felébe ezek a jó részeredmények, ezek aztán végeredménybe is majd átváltoznak, úgyhogy gratulálok, srácok! Köszönjük szépen! Nagyon Üdvözlünk szépen mindenkit! És mindenkinek a kedves üdvözleteket nagyon szépen köszönjük. Meg, hogy Hagyj drukkoltatok. engedjétek meg, hogy a harmadik pilótát is bemutassam, Moritzot. Moritz! Hogy az egész You csapat will meglegyen, need to már learn azt Hungarian, hangzottuk, that's the only thing. Szia! Zagzi, szia is oké. Szia! Szia! Szia!